vezetését. Szemét fülit nyissas fogja bé a száját, hogy el nem ulasssz a régi időknek szavát. Míg itten estenek nagy csodák látását, gyönyörű szép élőképes krónikáját. Színes lapjaira varázsos krónikának megélednek tüstét, s amit majd meglátnak, elviszem bennünket külön-külön korba, hogy amit majd megnéznek, véssék az agyukba. Láthatjuk az első helyszínen már is, a reformkorban vagyunk, hol minékünk teátristáknak felragyogott csillag. Ériné, Laborfalvi Róza, kiknek bíz egy lemegy, hogy versé vagy próza, mert egy kép kiváló játszanak.